Mit csinálsz? Apuház. Az a vannak, aztán hogy itt a szereget kéne mennem így. Bolykára. I need a hero! Jaj, hát ez nagyon vicces. Bonnie dumál a fürdőszobában. Juditka, azt kívánnánk, hogy Bonnie Tyler, I need a hero. Ez ismét Juditka füle. Ha eltalálom. Én meg főmodell leszek. Vagy figyelj, Bonnie. Kint zajonganak a Hersfa utcai fiatalok. Azt mondta, lenne gyújtse. Neki még szoknia kell a közszereplést. Na hát, de majd, hogyha az elvetel lesz. Na most szerintem kapcsolt ki, és kezdjük onnan. I need a hero! Juditka, mi a helyzet ezzel a nótával? Hiába DJ-gyen. Hát ki a DJ? Hát nem. Bonnie exkluzív fellépése a Hersfa utcában. Jobb oldalon uncsi buli folyik. Jézusom! Hát fenekek vannak, nekem ez nagyon izgalmas. Bonnie Tyler. Bonnie fáradt. Akkor vége.